A Balaton tündére, mesejáték, írta Lipták Gábor. Azokban a régi szép időkben, melyek már csak a mesékben élnek, sok tornyú, hatalmas várkastély állott a Tihanyi hegyfokán. Aranyos teteje messze csillogott a víz felett, s az arra járó halászok mindig ámulattal néztek fel óriási bástyáira. A kastélyban nagyszakállú, gazdag herceg lakott, akinek híre és hatalma messze vidékre terjedt. Jóságos szívű, derék öregember volt, akinek béketűrését megpróbálta a sors. Vak volt a herceg, s fényes Tihanyi palotájában már régen nem látta azt, amit legszegényebb szolgája is láthatott, a tündöklő napot. A szelíd öregembernek, akit Rohan hercegnek neveztek, két szépséges leánya volt. Az egyik, Horka, gyönyörű szép, de gonosz teremtés, akinek kevésség és kegyetlenség lakott a szívében. Szépsége mindenkit megtévesztett, de mihelyt szavát hallatta, éles, rikácsoló hangja elárult a valódi lényét. A herceg másik leánya, Helka, mintha a tündérek birodalmából szállott volna le a Tihanyi sziklák közé. Szép volt ez a leány, bájos, ártatlan és jóságos szívű, igazi mesebeli herceg kisasszony. Édesapám, már mindenütt kereste. Előled is rejtekezem, Helka. Mi dolog az, hogy velem töltöd idődet, amikor messze vidékről lovagok jönnek, leánynézőbe várom? Horka szívesen beszélget velük. Én meg inkább elüldögélek itt a kertben, s nézem a nagy vizet. Szép dolog ez, gyermekem, csak nem helyes. Megvannak a vénségnek, meg az ifjúságnak is a maga örömei. A tiéd odalent a mulató kertben, nem így. Te komor sziklák között. Itt jobban süt a nap. Ott hangosabb, vidámabb a világ. Nekem az a szebbik, ahol édesapámmal lehetek. Amíg meg nem találod, akit szíved választ, s aki apádat is pótolja majd egyszer. De ha rá sem nézel az ifjú lovagokra, hogyan találnád meg az igazit? Miként lehetne igazi azok között, akiket apám kincsének híre csal ide? Meg a két lányom szépségének a híre. Jól tudja, édesapám. Egyiküket se a szíve hozza a Tihanyi várba. Látod, Horka mégis jól érzi magát széptevői között. Talán talált közöttük olyat, aki szívének kedves. Édesapám! Édesapám! Mentsen meg! Kitől, édes gyermekem? Magamtól, Helkától, a megtébolyodástól. Miket beszélsz, no? Tudom, érzem, hogy csúf hangom s Helka szépsége előbb-utóbb gyilkosom lesz. Ha nem tudok megszabadulni ettől a szörnyű átoktól, inkább meghalok. Horka, édes Horka. Ne édeskedj velem! Te vagy a gyilkosom, a szelítséged, a lágyan csengő hangod. Igazságtalan vagy, testvérhúgoddal lányom. Amit szemére vetsz, arról nem tehet. Mégis miatta hágy el mindenki? Amikor messze vidékről lovagok érkeznek, előbb egyik sem tudja, melyikünket válassza. Aztán nem egy akad, akinek felén fordul a szíve. De amikor a hangomat meghallják, mint Helkához pártolnak. De hát Helka rájuk se hederít. Azzal is csak növeli varázsát. Apátok vagyok, s ti mindketten szívemnek egyformán kedvesek.
s elkeseredve látom, miként vet a sors békétlenséget közétek. Félreállok utadból, világgá megyek. Tőled még áldozat sem kell. Én legyőzni akarlak. Megmutatni neked s a világnak, hogyha egyforma eszközökkel harcolunk, szebb és erősebb vagyok nálad. De hát én nem harcolok ellened. Üres beszéd! Harccal, hatalommal mindent el fogok érni. Meg fogom mutatni neked. De most harcunk kezdetén még apámnak segítenie kell. Én nem tudom, miféle harcról beszélsz, de ha bánatodon tudok segíteni, én szívesen megteszem. Kérlek, hirdettesd ki birodalmadban, hogy csak az kapja meg kezemmel együtt vagyonod felét, aki feloldja a borzalmas varást, s olyan szelíd hangot ad, mint többi leánytársamé. Édesapám. Legyen hát. Még ma kihirdetem egész birodalmamban, hogy aki megszépíti Horka lányom hangját, az fele országomat s a herceg kisasszony kezét nyeri el jutalmi. Köszönöm, apám! Köszönöm! Szegény Horka. Boldogtalan leány. Ezután még több szerencsevadász érkezett a tihanyi várkastélyba. A jó szándékú kérők elmaradtak, mikor megtudták a teljesíthetetlen föltételt. De a kalandorok egyre jöttek. Az egyik csodakenőcsöt, a másik varázsitalt, a harmadik ritka keleti füveket hozott. A herceg birodalmában és a távoli országokban is jól ment a sora ebben az időben a boszorkányoknak és a javas asszonyoknak. Annyi hamis varázsszert adtak el a szerencsevadászoknak, amennyit csak akartak. A jókedvűen, bizakodóan érkező lovagok azonban búsan távoztak. Egy sem találta meg Horka hangjának gyógyszerét. Az Alföldről érkezett Túz herceg volt, mindközött a legelszántabb szerencsevadász. Gondoltál már valami új varázsszert, hercegem? A régiekben sem hiszek, szépséges Horka. És jól tudom, te sem, hiszen voltak éppen azért szeretlek, mert okos vagy és ravasz. Szeretsz? Nem csak a kincseimet szereted? Kincseiddel együtt szeretlek. Ahogy önmagát szereti az ember erényeivel és hibáival együtt. Hibáimmal? Kincseimmel? Kérőim eddig csak szépségemről s jóságomról szóltak. Mert egyik sem mondott igazat. Csak házasságot és szerelmet kínáltak. Én szerelmet és szövetséget egy egész életre. Hiszel az e félékben? Rokon lelkek között igen. S én nem csak szép szemedet szeretem, hanem azt a kemény lángot is, amely ott lobog tekintetedben. Sokat elárul. Tudom, kemény szívű vagy és nagyra törő, akár én. Együtt. Többre vihetjük, mint egyedül. Te is tetszel nekem, lovag. Elszánt nagyra vágyásodban a magaméra ismerek. S valóban sokra vihetnénk együtt. Tehát a feltétele nem változtathatok. Mindenek előtt szerezd meg tündérhangomat. Örülnék, ha bármely tihanyi paraszlány hangját odaadhatnám neked, ahol az énekmester s a boszorkányság nem segít, még segíthet egy tündér, vagy a varázsló. Nem ismersz ilyet tihany körül? Úgy mondják, odalent a vízparton sellők, manók élnek, de akad olyan is, aki látta a Balaton tündérét. Kamorról pedig a Bakony hatalmas varázslójáról mindenki hallott. De beszélni senki nem beszélt velük. És a varázsszót, amelyel őket felidézhetném, nem ismered? Magad mondtad, hogy okosnak s ravasznak tartasz. Gondolhatod, hát ha ismerném, már magam hívtam volna őket segítségül. Nézd, micsoda éjszaka ez. A telehold beragyogja a tóvizét, s a parti bokrok között dalolnak a fülemű. Milyen látszavú költő lett az én nagyra törő hercegem. Nem lettem költő, de azt tudom, hogy ha tündér él a Balatonban, akkor most itt kell lennie valahol.
Megyek, megkeresem. Tündérek és varázslók! Ég és föld összes szelleme! Istenek vagy ördögök! Segítsetek! Párába burkolt fehér leányalak emelkedik ki, kezében aranybuzogányos nád. Soha nem láttam ilyen szépet. Tehát, mi ez? A nyakán az aranyfürtök. Hiszen ezek kígyók! Régi átok rútiit. Kivert meg így fertelmes átokkal, s miért a kígyó fürtök a tündér arc felett? Valóban tündér vagyok. Sok-sok évvel ezelőtt aranyhajú lány, akihez nem egy derék ifjú közeledett igaz érzelemmel. Én azonban hiú és elbizakodott voltam. Mulattam keserves bánatokon. Most oly szelídnek látszol. A keserűség előbb haragot, aztán megértést ültet a szívbe. De hadd folytatom. A bakony erdei akkor még a füredi partokig értek, s így találkozott velem egyszer a rengetegek, tudós és hatalmas varázslójának, Kamornak deréklegény fia. Bár úgy hívták akár az apját, semmit sem örökölt apja varázstudományából, így aztán az én szépségem varázsolta el. Halálosan belém szeretett. És te? Én akkor még csak magamat szerettem. Áltattam csak a fiút, mint a többit. Az meg akár a Tihanyi hegyet elhordta volna egyetlen szavamért. Egyszer bolond szeszélyemmel azt kértem, hozzon nekem hajam illatosítására bakonyi hársfavizet. Elhozta? Futott a rengetegbe, s apjától kér tanácsot, hol találja meg. A vén Kamor szívembe látott. De nem tudott ellentállni fia kérésének. Megmutatta az utat, s a fiú boldogan hozta nekem a bakony legillatosabb hársfavizét. Hálás voltál érte? Megfeledkeztem róla. A hold fényes estében egy másik ifjúval suttogtam. Kamor... A hullámok halk csobbanása közben felismerte szavaimat, és soha többé nem tudta elfeledni bánatát. Napról napra hervadt szép ifjúsága, s egy reggel Tihany szikláiról a vízbe vetette magát. És az apja? Mérhetetlenül szenvedett. Fiát eltemette a Tihanyi sziklák alatt. Sírját beszórta a bakony őszi virágaival. Később egy remete telepedett le a sziklák között, s máig sem hagyja gondozatlanul a sírt. És veled mi történt? Utolért a varázsló bosszúja. Egyik este vénpásztorral küldött hársfavizet. Mit sem sejtve szórtam hajamra a régen várt ajándékot, s aranyszőke fülcseim helyébe rút kígyók telepedtek. A pásztor maga Kamor volt, szavait soha nem feledem. Viseld a bakony kígyói, fiú teremtés, kiáltotta. Viseld mindaddig, amíg a hű szerelem, amelyet kigúnyoltál, fel nem oldoz. Meddig? Amíg két igaz szerelmes ajándéka vissza nem adja aranyfürtjeimet. Abban a szempillantásban iszonyatos vihar vágott le a bakonyból. A hullámok szelíd csobogása, amely addig szavaimat kísérte, vagy csattogássá, félelmetes zúgássá változott, az csak az én éles sikoltozásom szakította meg.
viharban most is hallani. Ezen az éjszakán kezdődött bűnhődése. Azóta járom ijesztő hajzatommal a vizet, s várom a hűséges szerelmest, aki megvált kínáljától. Akkor hát... Mikor ég és föld szellemei segítségül hívtad, reménykedni kezdtem, hogy szenvedésem véget ér. Ha jól értem, arra kínál szövetséget, hogy te visszanyerd fürtjeidet, én pedig megszerezhessem a varázsszert Horka meggyógyítására. Jól hiszed. Meggyógyul vádkád, de csak ha teljesíted kívánságomat. Nem lesz nehéz. Ha elnyered a leány kezét, egy fürtöt hozol nekem Helek a gödőjének aranyjapjából, hogy vére visszanyerjem aranyhajamat. Százszor halljak meg, ha az aranygyapjú nem lesz a tiéd. Vigyázz, herceg! Meghalni elég egyszer, szenvedni sokkal nehezebb. S ha nem tartod meg szavadat, bárhová rejtőznél, bosszum utolér. De hát miért beszélsz bosszúról? Szívem egyetlen vágya, hogy elnyerjem Horka kezét, a tiéd pedig, hogy megszabadulj kígyóittól. S ha a hitvány gazember lennék, akkor se kínálhatnék jobb kötést két vágy között, mint a közös érdek bilincsét. Kérlek, áruld el hát Horka gyógyulásának titkát. Egy életen át szolgállak érte. Legyen hát. Próbára teszlek. Rohan herceg várának tövében a sziklák alatt, remeten akár. Könnyen megtalálod, előtte Kamor fiának sírját látod. A kunyhóban élő remete szép sárga köves gyűrűt visel. Ez a gyűrű Horka orvossága. Ha az öreg néket kölcsőzi, mátkát tartsa 7 nap s 7 éjjel kövét nyelve alatt. A 7. éjszaka után hangja úgy cseng majd, mint az ezüst harang. Igazi tündér vagy, köszönöm! És egy életen át nem feledem el jóságodat. Tehát, hová sietsz? Már is búcsút intesz? Mikor látlak újra? Én mindig látlak, te engem, amikor akarod. S vigyázz, ne feledd ígéretedet! A fény kihúny a tó felett, eltűnt, visszamerült a habokba. Álmodom, vagy ébren vagyok? Újra csak a holdfény játszik a tavon. Szépséges szerelmem! Megvan, megszereztem, megszabadítalak. Hagyd el, herceg, oktala meséidet! Jól tudod, hogy egyetlen varázsszeret sem segített. De hát tegnap a tündér... Magad sem tudod, ébren voltál, vagy álmodtál. Nem volt álom. Igaz, még ma reggel is azt hittem, amikor sétára indultam, aztán amikor a sziklák alá értem, megdörzsöltem a szememet. Mindent úgy találtam, ahogy a tündér mondta. Ott állt a friss virággal díszített sírhalom, és mögötte a kunyhó, amelyben az öreg remete lakott. Sok öreg remete él az erdőkben. De amikor a szemem megszokta a kunyhó félhomályát, megpillantottam ujján a sárga köves gyűrűt. Elvetted! Ugye elvetted? Okosabbat tettem, elkértem. S odaadta? Elhitettem az ostoba öreggel, hogy lelkem üdve, boldogsága függ gyűrűjétől. Odadta, de megesketett, hogy a 7. napon visszahozom. S te? Mit tettél? Hát persze, hogy megesküdtem. És amikor kezemben éreztem a gyűrűt, úgy elvesztettem a fejemet, hogy köszönni is elfelejtettem, rohantam ide hozzád. Mutasd! Azonnal! Add ide! Nap 7 éjjel senki sem látta a herceg kisasszonyt. Ott rejtőzött a várkastély legmagasabb tornyában. Az ételt is úgy adták be néki az ajtó hasadékán.
Hét nap s hét éjjel tartotta nyelve alatt a gyűrű kövét Rohan herceg Horka leánya, s ez alatt csak arra gondolt, milyen lesz az élete, ha meggyógyul. Miként fog uralkodni férjével a fényes várkastélyban, és miként diadalmaskodik majd Helka felett. Hetedik napon reszketve vette ki szájából a csodatévő követ. Előbb csak egy hangot ejtett, aztán egy szót, majd szavakat, mondatokat, nem akart hinni a fülének. A palota lakói összecsődültek, és odahozták az öreg herceget is. Mindenkinek a szeme könnybe lábadt a boldogságtól. Horka hangja úgy csengett, mint az ezüst csengettyű. Azt hitték, a hangjával együtt megváltozott a szíve is. A kabzsi ember azonban olyan, mint aki örökké éhes, és aki egyszer kincset szerzett, mindig többet akar. Így volt ez Túz herceggel és Horkával is. Túz, amikor elnyerte a leány kezét, és vele Rohan herceg kincseinek felét, már azon törte fejét, hogyan szerezhetné meg a vagyon másik felét is. Horka örökké békétlen szívesen elégedett meg szép hangjával, férje szerelmével. Még több kincsre, hatalomra vágyott, és lelke mélyén sohasem tudta megbocsátani Helkának, hogy különb nála. Hűséges fegyvertársa lett hát férjének sötét terveiben. Hol járt az én szerelmetes férjem? Két látogatót is fogadtam egymás után. Kik merik megzavarni nyugalmunkat? A tündér küldte el követét, vagy maga járt itt egy pásztorfiú alakjában, sürgette a megígért aranyfürtöt. S te nem tartottad be ígéretedet? Most, mikor már enyém a hatalom, eszemben sincs. Ki tudja, mire használhatjuk még Helka hugod gödöjéjének csodatévő aranygyapját, ha a tündérnek hasznos, nekünk is az lehet. Igazad van. Te nem félsz a tündér haragjától? Aki a maga baján sem tud segíteni, hogyan árthatna másnak, a varázsló meg jól tudod gyűlöli. Szeretlek, mert okos vagy, és ravasz, mint a kígyó. És ki volt a másik látogatód? Ma úgy látszik, az adósságok behajtásának napja vagyon. Kelén a remete legényfia kérte vissza apja csodatévű gyűrűjét. Szerencsétlen! Csak nem adtad vissza néki? Na látod, most meg te bíztatnál ígéretem megszegésére, mert ezt meg te tartanád meg szívesen. De hát nincs elég gyűrűd. Ne gúnyolodj velem. Jól tudod, hogy ilyen nincs. Bármikor újra elveszthetem csengő hangomat. És akkor mit tegyek? Te már alig, ha kérhetsz a tündértől új csodát. A remetétől meg ki tudja, megkapnám-e még egyszer a gyűrűt. Remélem, kidobtad a fiút. Minek a garombasság, ha szép szóval is elküldhetem. Bár ezúttal nem ment könnyen. Megüzentem a remetének, hogy gyűrűje nekem is kedves emlék. De a fiú erősítgette, hogy apja súlyos beteg, s ha nem kapja vissza a gyűrűt, belehal bánatába. S a te háládra hivatkozott, mert hogy a gyűrűnek köszönheted szépséges hangodat. Mi dolog az, hogy figyelmeztetni mer erre? Amit tett jobbágyi kötelessége volt. A gyűrű köve pedig csak hangot gyógyít, nem elaggott szíveket. Minden szavad megerősít hitemben, hogy jól választottam, amikor feleségül vettelek. Most hát két csodaszert ismerünk. Egyik a gyűrű, a miénk, a másik a gödöje aranygyapja, amelyet majd megszerzünk ostoba kishugottól. Igazad van, nem szabad az ő kezében maradnia. Látom már, te is gondolkoztál jövünk felől. Bár ez a palota szép is, jó is, hatalmas is. Na, Helkával nem férünk meg benne. És a kincsek is úgy érnének valamit, ha egyben maradnának. Világéletemben utáltam az osztozást, hatalomban, kincsben egyaránt. Akkor hát egyetértünk a célban. És majd az eszközökben is. Míg atyám él, várnunk kell. Az ő kedvence bárhogy tagadja a mézes, mázos szavú Helka. Tehetetlen vak öreg. Már nem sokat árthat nekünk. Mégis, ő az uralkodó herceg. Amíg él, aztán én következem. Te vagy Kelén?
A remete fia? Szépséges hercegnő. Hogy kerültél ide? Utánod jöttem. A várkertben virágot szedtem, s amikor Túsz herceggel beszéltél a nyitott ablakon át, akaratlanul is minden szavatokat hallottam. Akkor tudod, hogy mi járatban voltam. Mikor a herceg utamra bocsátott, a kapuőr azt mondta, nyugodjak bele a változhatatlanba. A gonoszságba soha sem szabad belenyugodni. Azért jöttem utánad, hogy megmondjam, szégyellem magam a Túsz herceg helyett. S nem tudom, mi keserít jobban, szegény apád szomorú sorsa vagy szerencsétlen nővérem gonoszsága. Jó szavaid már is enyhítették keserűségemet. Bár apád állapotát enyhíthetnék. De hát, Túsz herceg ellen semmit sem tehetek. S nővérem kegyetlen szívét meg se próbálom lágyítani. De majd megpróbálom jóvá tenni, amit saját vérem vétett. Még ma elmegyek hozzátok, lovag. Felkeresem atyádat, segítek meggyógyítani. Eljönnél? De hát atyám nyomorúságos viskóban fekszik, és már járni sem tud. A várkastély minden patika szerét lehordom ágyához. Ápolni fogom. Ettől kezdve a leány minden nap órákat töltött a remetelakban, és gondosan ápolta a beteget. Ami patika szert csak ismertek messze vidéken, mind összehordta az öregnek. Mi gyógyította meg? A sok gyógyszer vagy a jó szó? Ki tudná megmondani? 3 hét sem telt bele, s már is ott üldögélt kedves helyén, a kunyhó előtti lócán. A beteg meggyógyult, a két fiatal meg ez alatt, mint a mesékben szokott lenni. Szívet cserélt, s mindörökre hűséget esküdött egymásnak. Most már csak az lenne hátra, hogy boldogan éljenek, míg meg nem halnak. De addig még sok minden történik. Értsd meg hát! Most már el kell veszni! Régen tudom, de haragod elronthat mindent. Gyűlölöm! Nem bírom el, hogy boldognak lássam! Ne a boldogságát irigyeld, hanem a kincseit, s a birodalom másik felét, amely a vén vak meghal, reászál. Te is vak vagy, szerencsétlen! Hiszen a koldus legény új ellenségünk! Annak örülj, hogy koldus! Atyád, bárhogy dédelgeti kedvenc leányát, soha nem adja egy jöttment jobbágy fiúhoz. Á, hozzáadja! Nem hiszed, mire képes az a lány mézes, mázos szavaival. Helka bevallotta apánknak szerelmét. Komor nem kihallgatta beszélgetésüket. Az öregnek csak egy feltétele van. Látni akarja azt az embert, akire kedvencét reábízza. Helka pedig elhitette vele, hogy visszaszerzi szeme világát? Elmennének azok most már a gyógyszerért a világ végére is. De hát éppen erre alapítottam tervemet. Mi légyen az? Bora a falu végi boszorkány főzte ki. Az ismer egy varázserejű kis aranyhalat a tóban. Majd elhiteti Helkával, hogy aki annak húsából eszik, visszanyeri szeme világát. Hugocskám elindul majd választottjával, hogy a halat apánknak megszerezze. Még mindig nem értem. Ember azt a halat el nem érheti. Sió a Balaton megkeseredett szívű gonosz tündére őrzi. S ha valaki szemet vett kedvencére, olyan vihart idéz fel a tavon, hogy abból élő ember ki nem keveredik. Értem már. Helka maga indul vesztébe, s minket senki sem vádolhat. Mégis jó testvér, derék asszony az én kis feleségem. Hozzád illő, drága férjem. Jól tettem, hogy eljöttem veled, kedvesem. Mindig jó, ha együtt vagyunk. Úgy látom, ezúttal segítségnek is jó leszek. Csúfidő készül. Ragyogó időben indultunk útnak. A szegény emberek jobban ismerik a Balatont, mint a várkisasszonyok. Mikor indultunk, már láthattad azokat az apró felhőket a bakony felett. Láttam. Most meg láthatod azt a nagy sötét felleget is, amely a Badacsony felől közeleg. Mi meg a Balaton közepén vagyunk. Bora néném azt mondta, itt találjuk meg a varázshalat. Abban én ugyan nem hiszek. Akkor miért jöttél el?
Mert a te szemed varázsa nekem elég ahhoz, hogy elmenjek akár a világ végére is. Meg aztán még a lehetetlent is meg kell próbálnunk, hogy agyád meggyógyuljon, és mi egybe kelhessünk. Már itt a vihar, és milyen szokatlan gyorsasággal erősödik. Egészen fekete a víz. A Balaton úgy dühöng, hogy a pokol ördögeinek is kedvet elnék benne. Nem bírok már evezni, sem kormányozni. Elveszünk. Akkor is együtt veszünk el. Gyere, kedvesem, ide mellém. Fogódsz erősen. Bármi történik, együtt érjünk. Amikor a Balaton tündére megtudta, hogy a két szerelmes, legkedvesebb halacskájáért jött, irtózatos haragra gerjedt. De látva a csónakban ülők, halált is semmibe vévő szerelmét, a remény sugara lopózott szívébe. Talán nem minden ember olyan, mint az a hitvány túsz herceg. Talán ezek igazán szeretik egymást, és akkor rajta is segíthet. És a tündér haragja elcsendesedett. Szelídültek a hullámok is. Mikor pedig a tündér elmosolyodott, a bakony úgy szívta vissza hatalmas tüdejével az egész rettentő vihart, ahogy nem sokkal előbb szabadjára engedte. Mintha csendesedne a szél. Világosodik? Talán mégis megmenekülünk. Kisüt a nap. Káprázik a szemem a hirtelen fénytől. Nézd, fehér lányolok. Félig lebeg, félig úszik. Sió vagyok, a tó tündére. Tudom, legkedvesebb aranyhalamért jöttetek. Bocsáss meg nekünk, nem megrabolni jöttünk. Ha tudjuk, hogy szólhatunk véled, elkérjük a halat. Bora néném mondta, hogy apám szeme világát csak az gyógyíthatja meg. Badar beszéd. A vén boszorkány meséje úgy látszik, így akart halálba küldeni benneteket. S te megszántál, jó tündér. Láttam szerelmeteket a közelgő halál perceiben. Ezért vagytok életben. Látjátok kígyó fürtjeimet? Most másodszor próbálom meg, hogy igaz emberek önzetlen szerelme megszabadítson tőlük. Talán bennetek megtaláltam azt a két igaz szerelmest, aki visszaadja fürtjeimmel együtt lelkem békességét. Mit tehetünk érted? Helka, menyegződ napján hozz nekem egyetlen aranyfürtöt Gödöjéd aranygyapjából, de jól tudom, ahhoz, hogy egybe kelhessetek, elébb atyádat kell meggyógyítanod. Sokat nem segíthetek, de egyet tudok. Atyád szemére egyetlen gyógyír van a világon. Hol van? Elmegyek érte a világ végére is. A bakony közepén hatalmas cserfa áll. Tetején elhagyott varjúfészek. Abban kora reggel harmatnedvet talál, aki megkeresi. De hogy jutok oda? Abban már nem segíthetek. Az utat egyedül Kamor, a bakony hatalmas varázslója ismeri. Kamorhoz hogy jutok el? Mond, tündér! Nézd, Helka! Hová lett? Eltűnt, de még a közelben kell lennie. Tündér! Megtartjuk szavunkat! Hát a te halálba küldött szerelmetes hugocskád elég gyorsan és elég jó egészségben tért vissza. A te ostobaságod mentette meg. Ha odadod a tündérnek azt a mit sem érő rongy aranyfürtöt, már békességünk lenne. Vagy még ennyi sem. Ne feledd, az aranygyapjú csak igaz szerelmesek kezéből gyógyír. Márpedig szépségem a mi igaz szerelmünk inkább összeesküvés. Az egész ostoba világ ellen. De hát most ne vesztegessük húzakodásra az időt.
új csapda várja őket. Remélem jobb, mint az első. Ne, ostoba hugocskám elfecsegte, hogy Kelén a jóságos tündér tanácsára most a Bakonyba indul. Bora jól ismeri azt a hatalmas cserfát, amelyet keres. Tetején valóban elhagyatott varjúfészek őrzi a világtalant gyógyító csodálatos harmatnedvet. Ha azzal megmossák a vakember szemét, újra lát. Kelén okos, erős és bátor. Meg fogja hát szerezni. Én meg ravasz, hatalmas és gonosz vagyok. Nem fogja hát megszerezni. Mi a terved? Nincs tervem. Kelén a vesztébe rohan. A fát óriás vatkan őrzi, s aki megközelíti, halálfia. Ezt már nem tudta a tündér. Akkor hát? A mi dolgunk csak az, hogy biztassuk Kelént a nagy útra, s dicsérjük bátorságát, önfeláldozását, amivel magára vállalja apánk gyógyulásáért a viszontagságos utat. Aztán várjuk türelemmel hazatértét. És Helka? A mátkája nem tér vissza, hőséges szíve úgy is megszakad. Jó estét, öreg apám. Hát te mit keresel itt, édes fiam? Az ember nem járt a rengetegben. Egy cserfát keresek, de nem találom sehol. Hogyan is találnád? Sok ezer cserfa áll a Bakonyban. Miről ismernéd meg? Varjúfészek búslakodik a tetején. Olyan is akad bőven. De hát mi végre keresed azt a fát? Hosszú sora van annak, öreg apám. Lásd, annyit mégis tudok belőle, hogy világtalan szemére keresel gyógyírt. Honnan tudja? Azt is tudom, hogy a Balaton tündére árulta el neked, hogy miként szerezheted meg a világtalan orvosságát. Csak az utat nem tudta hozzá megmutatni. Akkor hát mindent tud kegyelmed? Csak amit a bakonyi szelek elmondanak nekem. Az esti szellő hozta el a tesóhajtásodat is. Akkor gyújtottam tüzet, hogy megtalálj. Hát nem favágó vagy? Kamor vagyok, a Bakony szerencsétlen varázslója. A Balaton tündére tett boldogtalanná. Apád az én fiam sírját ápolja. Hiszen a tündér küldött hozzád. Jól tudja, hogy pártolom az igaz szerelmeseket. Rólatok is mindent tudtam. És ismerem Túz és Horka gonosz szándékait is. De amíg meg nem győződtem igaz szerelmetekről, nem segíthettem. S a tündér bármit tett, nagyon megszenvedett érte. Tudom. És most már szánom szegényt. De a varázslatát fel nem oldhatom. Túz herceg őt is becsapta. S ha kint a viharban a tündér nem könyörül rajtunk, talán elveszünk. Hallottam mindezt. De mint mondtam, érte semmit sem tehetek. Tégy hát értünk. Segíts megszerezni a gyógyító harmatot Helka világtalan atyának. Azért jöttem. Szerencsétlen. Hiszen most ismét meghalni küldtek az ismeretlen rengetegbe. A fát hatalmas vatkan őrzi. Ember azt le nem győzheti. Én mégis megpróbálom. Kérlek, mutasd az utat. Eddig nem tettem semmit, hogy ne könnyítsek a tündér sorsán. De ekkora gonoszságot tovább nem tűrhetek. Ezen a csapáson indulj. Fent a dombtetőn megtalálod a fát. Engem nem látsz majd, de előtted járok, s megvédelek. Öreg apám, köszönöm. Ha új ármányt szőnek ellened, s bajba kerülsz, mondd ki háromszor a nevemet, s a bakonyi szél szárnyán ott termek mellett. Mm.
Ki érkezik? Még nem látni, de odalent Helka siet a kapu elé. Az ostoba nem is gondol rá, hogy szerelmének baja eshetett. Nem is esett. Erősítsd meg szívedet, szépséges hitvesem. A két hűséges szerelmes már ott pihen egymás karjaiban. Az a nyomorult, az a gatember. Szedd össze magad, szerencsétlen. Erültes mosolyt az arcodra. Ide tartanak. A pokolra való. Isten hozott kelén. A herceg s magam is örvendünk visszatértednek. Üdvözlégy, hercegnő. Igyekeztem, hogy biztatásodra mielőbb eleget tegyek ígéretemnek. Két hétbe sem tellecs, itt vagyok. Élte kockáztatásával szerezte meg a gyógyító harmatot. Tudtam, hogy bátor legény vagy. Bizonyára azért nem említetted a vadkant, amely a fát őrizte. Hogyan tudtam volna róla? Ó, hiszen ez szörnyűség. Bátor fickó vagy, pásztor. De hát hogyan bírtál a fenevaddal? Csoda mentett meg. Helka szerelme és a tündér hálája. Megint az a tündér. Akinek a hangodat köszönheted. Hálával emlegetem, de azt hittem hatalma csak a tó környékére terjed. Ő küldött Kamorhoz, a bakony nagy varázslójához. Nélküle soha meg nem szerzem a gyógyító harmatvizet. Ő győzte le a vadkant? Nem tudom. Mire a fa alá értem, a fenevad már nem élt. No, de elég. Isten veled, Helka. Sietek apámhoz. Itt a harmatvíz őrizd meg, míg visszajövök. Aztán együtt visszük Rohan herceghez. Kelin! Kelin, várj! Jövök! Jövök veled! Pimasz kölyök! Majd elbánok én veled! Te csak ne bánj el senkivel, mert még veled talál elbánni valaki. A bosszút meg csak bízd rám. Ostoba hugocskám a harmatvizet szerencsére itt hagyta. Ezzel ugyan nem locsolgatják a jó tét lelkek az öreg szemét. Hiszen ha visszanyeri szeme világát, hozzáadja Helkát ehhez a koldushoz. És akkor oda a birodalmunk másik fele. Mit csinálsz a varázsszerrel? Kijönteni kár lenne. Jó lesz szépítőszernek is. Hiszen ha varázs ereje van, csak segíthet. Ha meg nincsen, nem árt. Az én szépségemre is gondolj, adj egy pár cseppet nekem. Milyen jó illata van. Remek. Ördög és pokol. Mi van veled? De hiszen ez szörnyűség. Hát veled mi történt? Mi lett belőled, boldogtalan? Történt? Mikor az imént utánat futottam, eszembe jutott, ott hagytam a vizet, amelyért annyit szenvedtél. Félúton visszafordultam hát. És aztán? A hercegi lakosztály minden ablaka tárva volt. A teremben egymásra hányva minden. A földön ott feküdt az üres kulacs. Túz és Horka? Tűvé tettem értük a palotát, nem voltak sehol. Az őrök sem láttak senkit. Csak az egyik beszélt valami badarságot. Két hatalmas varjút látott kirepülni a hercegi fogadóterem ablakán. Varjak a szobában? Csak képzelődhetett. De hát, a varázsszer megint oda veszett. Szörnyű átok üldöz bennünket. Hiába minden jó szándék, viszontagság, reménykedés, nem adhatjuk vissza apánk szemevilágát, s nem lehetünk boldogok. Ne sírj, kedvesem. Sorsunk ellen semmit sem tehetünk. Hey, Kamor, Kamor, Kamor! Bakony hatalmas varázslója. Hiába segítettél, hiába biztattál. Mi ez? Feltámadt a szél. A bakony felül fúj. Itt vagyok. Kelén, fiam. Kamor. Miért csodálkozol, Kelén? Hiszen megmondtam neked, hogy ha háromszor ejted ki a nevemet, melletted termek. Ő lenne hát a hatalmas varázsló. De hiszen semmi félelmetes nincsen benne. Miért is félnél tőlem? Hiszen segítségetekre jöttem. Mi történt? Elveszett a varázsvíz, amelyet Kelén segítségeddel szerzett. Túz és Horka pedig
eltűntek nyomtalanul. Két fekete varjút nem láttak a vár körül? Honnan tudod? Az őr beszélte, de rá se hederítettünk. Gondoltam előre. Horka és Túz nem volt ostoba, csak nagyon gonosz. Megkaparintották a varázsvizet, hogy apátok meg ne gyógyuljon, s ti ne lehessetek boldogok. És nem tudhatták, hogy minden varázslatnak kétféle hatása van. Lehet az, hogy Horka elvette a varázsszert, amely apánk szemevilágát adta volna vissza? Elvette. És bizonyára meglocsolta a harmatvízzel magát és hitvestársát, hogy egészségesek vagy szebbek legyenek tőle. De nem gondolt rá, hogy a gonoszok kezében minden gonoszsággá válik. Most varjúként bolyonganak a világban. Tetetted hát? Csak élnem kellett varázserőmmel, amely soha nem szolgált mást, mint az igazságot. A szerencsétlenek iszonyatos a bűnhődésük. Élnek tovább, csak más formában, s nem árthatnak senkinek. De ha nem bűnhődnek, előbb-utóbb elveszejtenek benneteket. És most mi lesz velünk? A tündér jósága, a te segítséged mind kárba veszett. Helka szegény atya hiába várja a varázsszert. Nem hiába. Mit tegyünk? Gyűjtsd össze, Kelén, minden reggel fiam sírjának virágaiból a harmadcseppeket. De soha másnak ne add, mint Helkának. Ő mosogassa velük apja világtalan szemeit. Lehet, hogy apám mégis meggyógyul. Harmadnapra. Látni fog. Köszönöm. Egy élten át szolgállak érte. Az igazságot szolgáld egy életen át. Úgy tűnt el, amit jött. Nyomtalan. A fiatalok megfogadták Kamor tanácsát, és harmadnapra Helka öreg édesapja újból megpillantotta a napvilágot. Örömmel tette egybe a két szerelmes kezét, és hamarosan kitűzték a mennyegző napját. Hét országra szóló lakodalomra készült a vidék népe. Mikor azonban már javában sütötték az ökröket a tihanyi hegyoldalakban, és a várfalakról zászlólobogás, ágyúdörgés jelezte az ifjú pár egybekelését, ők megkeresték kis csónakjukat, amellyel azon a viharos délutánon a tavat járták, s levetve ünnepi ruhájukat, ugyanabban a köntösben, mint akkor, beeveztek mélyen a tó közepére. Kelén evezett, s Helka ragyogó mosollyal ült a csónak hátsó ülésén, ölében az aranyszőrű gödöjével. A vízen párás fény úszott, mint minden nyári napon, amikor az emberek nem is gondolnak rá, hogy tündér lakik a tóban. Még be sem értek a tó közepére, mikor Helka csengő hangon a tündért szólította. Sió! Sió! Hol vagy, jóságos tündér? Eljöttünk, ahogy megígértük. Még hamarabb. Hiszen még meg sem tartottátok menyegzőtöket. Megtanultuk, milyen nehéz várni a boldogságra. Már az is öröm, hogy nem csalódtam bennetek. Neked köszönhetjük boldogságunkat. És nem feledtétek el kérésemet? Elhoztuk legkedvesebb gödőjémet. Elég egy fürt. Nincs annyi aranygyapjú a világon, amelynek értéke felérne boldogságunkkal, s annyi se, amennyit oda ne adnék, hogy te mielőbb visszanyert fürtjeidet. Hogy szépséged méltó legyen jóságodhoz. Nézd csak, nem jöttünk hiába. Ahogy az aranygyapjú eléri a habokat,
Úgy hullnak vízbe a tündér kígyófürtjei. Már valamennyit elnyelte a víz. S helyükbe ott lebeg dús aranyhaja. Köszönöm jóságtokat. Milyen gyönyörű lettél. Hová lettél, Sió? Alakja szertefoszott, egybefonódott a fénnyel. Nézd csak, Kelén, milyen messze kerültünk otthonunktól. A látomás igézetében nem figyeltem az evezőkre. A déli szél pedig ide az erdős hegyek alatt húzódó partra sodort. Ez már kamorbirodalma? Bizony, a bakonyfái itt csak nem a vízbe lépnek. Itt van ő maga, mintha csak várt volna minket. Üdvözlégy, kamor! Bakony hatalmas varázslója! Áldásod még hiányzott boldogságunkhoz. Vártalak benneteket. Mielőtt hazatértek, búcsút veszek tőletek. Varázslóra nincsen többé szükségetek. A boldogság varázsa most már elkísér benneteket. Neked köszönhetjük. Kincset nem adhatok nektek, de azt szeretném, örökké emlékezetes legyen a hely, ahol megáldottam hűséges szerelmeteket. Kamor, kegyelmezz a tündérnek is. Magad mondtad, megszenvedett rég volt bűneiért. Jerhát, Sió, lépj ki habjaid közül, s ünnepeljük együtt szabadulásodat és megbékélésünket. A tündér kilép a habokból. Milyen csodálatosan szép. Kamor a földre dobja cserfaág varázsveszőjét. Ezen a helyen gyűjjenek össze hegyeim érceinek hatalmas erői. És vizeinnek legjótékonyabb gyógyerejű forrásai. Aranybuzogányos nádját a tündér most odadobja a cserfaág mellé. És abban a percben azon a helyen fakadtak fel Balatonfüred gyógyító forrásai. A két szerelmes boldogan élt, míg meg nem halt. De emlékük megmaradt a régmúlt mesevilág kincsei között, és nevüket ma is viselik a szép, fehér, balatoni hajók. Akik nem tudták, miért keresztelték ilyen különös névre őket, azoknak mondottuk el ezt a réges-régi történetet. Elhangzott a Balaton tündére mesejáték, írta Lipták Gábor. A szereposztása következő volt. Mesélő Bánfi György, Rohan herceg Zács János, Helka és Horka a leányai Drahota Andrea és Szegedi Erika, Túz Tahitót László, Sió tündér Polonyi Gyöngyi, Kelén Kozák András, Kamor varázsló Balázs Samu, dramaturg Derera Éva, rendezte Varga Géza.